There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's just so. Love, love, love. Love, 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 love. Hello, sziasztok, én itt David vagyok, és ez pedig egy újabb videó lenne, mégpedig hogy kell berakni a Nodust a Minecraftba, második része, mivel hogy az első részt gondolom nem nagyon értettétek meg, és ezért beszeretném újra nektek mutatni. Na szóval, a leírásban lesz egy link, és hogyha erre felmentek, akkor behoz nektek egy Mediafire oldalt, amin van ez a Nodus, ez ugyanaz a link, amint még a másik videómban volt. Na, az a lényeg, hogy ezt letöltitek. Mindjárt le is jön, amint látjátok. Na, azt mondja, hogy mindjárt meg is nyitja. Így. És akkor ugye bezárhatjátok a netet. És akkor itt van ez a nodus.jar. Na, itt nekem Windows 8-on van. Akár nem ezt. Windows 7-ben rákerestek, behozzátok itt ezt a kis ablakot, és itt behozzátok beírjátok ezt, hogy százalékjel, updata százalékjel. Ide ki lesz írva nagybetűkkel a képernyőre. És akkor ezt beírjátok, behozza ezt az ablakot. Itt a Minecraft. Nem a saves, hanem versions. És itt kell egy új mappát csinálni, aminek az lesz a címe, hogy Nodus nagy N-nel. Belementek, és ha minden igaz, akkor ezt a fájlt át kell másolnotok ide. És amikor átmásoltátok, belementek a Minecraftba, az én jelen esetemben Mineshafter, a leírásban lesz hozzá link ehhez is. Csak az a baj, hogy kicsit lassan akar megnyílni. Na, itt ugye behozta a Minecraftot, egy edit profil. Ez egyébként másfajta Minecraftokkal is működik. Itt az ND-ből hozzá kell adni a snapshotokat. Fontos, mert akkor nem fog működni. Következő dolog, hogy megkeresitek azt, hogy elnézést, csak még keresgetem. Kéne olyannak lennie, hogy release Nodus, vagy snapshot Nodus, nem tudom már. Egy pillanat, itt lesz egy vágás. Na szóval, belementek itt a versionsbe, Nodus, és hát csináltuk ugye egy új mappát, hogy Nodus. Ebbe itt belementek. Fontos, hogy nagy N-nel legyen a neve. És az összes fájlt kell belehúzni. És most mentek bele a Minecraftba. Na, most már gyorsabban is megnyílt. Edit profil. Fontos, hogy ez 1.7-re van ez a Nodus. Beállítjátok a snapshotokat. És itt van, hogy snapshot Nodus. Save profil.
elindítjátok a játékot. És már látjátok is, hogy megváltozott az ikonja a Minecraftnak. Single player. Ebbe belemegyek most. És ugye ott ki is írja a bal felső sarokba, hogy Nodus. És ezt úgy tudjátok előhozni, hogy megnyomtak egy Y-t és már be is hozza ezeket a ikonokat. És hát így tudjátok használni a Nodust. És szóval ennyi lett volna az a videó. Ha van kérdés, írjatok kommentet. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. És ha még nem tettétek volna meg, iratkozzatok fel. Szavaztok! Ja, és még annyit, hogy ezt a menüt az Escape-pel lehet bezárni.